kitekintést a világ dolgaira, nem egyszer a kikapcsolódást, pihenést és az oktatást is a televízió szolgáltatja napjainkban. A kamerával pedig rögzíthetünk és visszajátszhatunk bármit. Például munkafolyamatokat, tanácskozásokat, konferenciákat, előadásokat, vagy akár sporteseményeket is. Újra átélhetjük, ismételhetjük a tovatűnő perceket. – 2019-ben a magyar adófizetők több mint 92 milliárd forintot költenek a közmédiára. Ez nagyjából annyi pénz, mint Szeged város éves költségvetése, vagy, ami talán érzékletesebb, ennyi pénz megy el egy évben Töményszeszre. Nagyon sok helyi jelentkezett azért, hogy bemutathassa a főző tudományát, ami egyébként nem egy verseny. Bence Péternek köszönjük szépen. Az EBESZ jelentése szerint a tavalyi választási kampányban a közmédia 96%-ban pozitívan számolt be a kormányról, és 82%-ban negatívan az ellenzékről. 14-ben jártam utoljára ebben a stúdióban, 2014, ez 4 éve volt. Nem sokkal később több hírportál is írt Hatházi Ákos szüleinek földügyeiről. Karácsony Gergely is csatlakozott a pontos és ellipszilonos jét rosszul használó baloldali politikusok táborához. Az emberek most arra szinte el is felejtették, hogy a közmédiában elvileg akár a hatalom kritikája, a kormánynak kellemetlen ügyek, vagy mondjuk politikai viták is előfordulhatnának. Ehelyett mostan a felnőtt generáció, akik élőben már nem is láttak ilyesmit. Most visszatérve a magángépen történő utazásra, hát az embert meghívják, hát ön is, meg én is, meg szerintem bárki szívesen elmenne. Egy magyar ember számára nem lehet meglepő, hogy a magyar miniszterelnök szívesen jár kevéske szabad idejében a foci meccset nézni. De miért alakult ez így? Mi történt a magyar köztájékoztatással, aminek rendbetétele elvileg még a rendszerváltás egyik fontos célkitűzése volt? Ennek megértéséhez vissza kell mennünk az időben. 1-2 év múlva minden bizonnyal az egész térségben már olyan erős lesz a demokrácia, hogy képtelenség lesz az, hogy egy kormány meg akarja szállni a társadalom tulajdonában lévő közszolgálati tévét és rádiót. Hát ez a jóslat nem egészen jött be, ennél is visszább kell mennünk. Ha a magyarság a rendszerváltozás második évében sem tud szabad sajtót teremteni magának, akkor elbukik. Nem, ez sem lesz elég, még régebbre kell mennünk. Kedves nézőink! Kedves nézőink! Kedves nézőink! Más. Egészen az állampárti időkig, amikor a köztévé szigorú politikai irányítás alatt állt. Nem lehetett foglalkozni például 56-tal, a politikai vezetés vagy a nagy szovjet-magyar barátság kritikájával, a határon túli magyarokkal, vagy a súlyos szociális problémákkal. Jellemző az is, hogy a csernobili katasztrófa idején a miniszterelnöki hivatal írta megfelelőre a híreket, a közrádióban pedig fegyelmit kapott az a hírszerkesztő, aki azelőtt beszámolt az esetről, hogy a hivatalos tájékoztatás megszületett volna. És persze nem lehetett foglalkozni az ellenzéki szerveződésekkel sem, akik így inkább a külföldi médiában kaptak lehetőséget. We want a Hungary where there is no control from the top of every citizen. We want free citizens who can use their things as they want, and live in freedom, and can organize, can publish newspapers, can do what they want. Az ellenzéki mozgalmak számára a 80-as években szimbolikus volt a központi tájékoztatás helyszíne. Sokan azt hitték, vagy azt akarták elhitezni, hogy ide a magyar televízió székházához egy programból tömeg készülődik a fenyegetés és a rombolás ellenétől vezérelve. Erről a tüntetésről az akkori köztévé egyébként nem számolt be, pedig már 89-ben jártunk. Rosszul ismernek bennünket azok, akik azt hiszik, hogy nullásban és pusztításban lejjeg örömünket. Tőlünk ne féltse senki a televíziót. Nagyon fogunk rá vigyázni, mert a miénk. Aztán, hogy a rendszer gyengülni kezdett, az egyik első dolog, ami felett elveszítette az irányítást, a média volt. Az utolsó hónapokban korábban elképzelhetetlen dolgokat láttak az emberek a televízióban. Ilyen volt például Nagy Imre újratemetésének közvetítése, vagy a politikai kérdések egyre nyíltabb feszegetése.
A rendszerváltó erők elvben egyetértettek abban, hogy egy demokratikus rendszerben kulcskérdés lesz a tisztességes tájékoztatás és a szabad sajtó. A mai naptól országunk államformája és neve Magyar Köztársaság. 1990 után viszont ebből az egyetértésből nem sok maradt. Ahhoz túl fontos kérdés volt a média. A köztévé és a közrádió akkori jelentőségét össze sem lehet hasonlítani a maival. Nem voltak kereskedelmi tévék, se internet, se közösségi média, így egyszerűen az volt az ügy, ami a tévében ment, a közéleti műsorok milliós nézettségeket értek el. Pillanatokkal a rendszerváltás után kitört a 90-es évek egyik legnagyobb hatású konfliktusa, a médiaháború. A két nagy rendszerváltó párt, az MDF és az SZDSZ ugyan megegyeztek a tévé és rádió elnökök személyében, ők Hankis Elemér és Gombár Csaba voltak, de arra számítottak, ez csak átmeneti időre szól, amíg nem sikerül egy rendes médiatörvényt megalkotni. Ez az átmeneti idő aztán hosszú évekig tartott, ami alatt kitört a háború. Lappangó polgárháború folyik a különféle politikai erők között. Nem is annyira a parlamentben, hanem főként a sajtóban. Az akkori kormánypárti körök úgy érezték, a média, benne a közmédia nagyobb részével, politikai jogból ellenük fordult. Nem támogatják a szabadon megválasztott kormányt, ezzel pedig magát a rendszerváltást támadják. Mivel 90-ben nem a média szerelmesei győztek a politikai mezőben, vagyis nem az SZDSZ került kormányra, hanem az SZDSZ-nek az ellenfele egy másképpen gondolkodó csapat, a média ezt nem fogadta el. És 90 és 94 között nagyjából ez uralkodott az egész ország felett. Az akkori ellenzék és a média nagyobb része szerint viszont évtizedek elnyomása után végre lehetett volna szabad és kritikus médiát csinálni, de jött egy újabb hatalom, ami megint rá akarta tenni a kezét a tájékoztatásra. A médiaháború az arról szólt, hogy ki a közrádió és a köztelevízió. Az átalakulás terhei óriásiak voltak, ez való igaz. Ugye egyre inkább szükségét érezte a regnáló vezetés annak, hogy kezébe kaparintsa a legbefolyásosabb tömegkommunikációs médiumot, a televíziót, illetve szintén nem súlytalan magyar rádiót. Ha ez túl elméletinek hangzik, nézzük meg a médiaháború szimbolikus ütközeteit. Az első tüske a kormány szemében az volt, hogy amikor letették az esküjüket, akkor a köztévében nem ez ment élőben, hanem... Mert a magyar nép... Akkor ezt a beszédet a magyar televízió lekeverte, és egy futballmeccset közvetített helyette. Igen, az 1990-es Benfica-Milán döntő. Aztán jött a következő konfliktus, amivel igazán elmérgesedett a viszony. Antall József engem kért meg arra, hogy egy operatőrrel menjünk át a parlamentbe, mert ő szeretne egy nyilatkozatot tenni. Ez a beszéd az ország gazdasági nehézségeiről szólt. A miniszterelnök a rendszerváltás utáni helyzetet értékelte. És ekkor valami egészen váratlan dolog történt. Elkészült, ugye hát én műsorban nem adhattam anélkül, hogy az elnökkel ne beszélném meg. Eszembe nem jutott, hogy adásba nem kerülhet, mert ugyanis miért is nem. Hankisnak eszébe jutott. A tévéelnök akkor azt mondta, mivel közeledtek az önkormányzati választások, az MDF-es miniszterelnök csak akkor szólalhat meg, ha az SZDSZ-es köztársasági elnök, Göncz Árpád is megszólal. Göncz végül nem szólalt meg, így a miniszterelnöki beszéd sem került adásba. A döntést utólag Hankis Elemér úgy értékelte, túl mereven értelmezte a közszolgálatiság szabályait. A beszédet végül csak Antall József halála után 1993-ban láthatták a nézők. A médiaháború középpontjában a tévé és a rádió elnökeinek és alelnökeinek kinevezései és kinevezéseinek visszavonásai álltak. Kormány többször is próbálta leváltani a tévé és a rádió elnökét, a köztársasági elnök ezt újra és újra elutasította. Tudnék itt a miniszterelnök úrnak is üzenni, hogy a
a mi miniszterelnöknek, hogy a legnagyobb hibájának azt a fogyatékosságot tartom, hogy egy pillanatig megengedte, hogy ellenséges kézben maradjon a televízió és a rádió. Mert ez a két dolog az országnak a szifilisze, így mondja meg neki, hogy a szifilisze. A téma egyre meghatározóbb lett a jobb oldalon belül. 4 évre kaptunk mandátumot, és minket másfél év múlva leválthatnak. Addig viszont élni kell a hatalommal, akár feles törvények, akár kétharmados, de ha másképp nem, akkor esetleg úgy, hogy tüntetünk. Egészen sajátos helyzet, hogy igazából nem mi vagyunk hatalmon. Igen, az volt a helyzet, hogy a kormánypárt körei tüntettek a köztévé ellen. A téma egyik hangadója az ekkor még MDF-es Csurka István volt. A magyar sajtó azon részének, a tévé és a rádió múlt rendszerbeli urainak nincs gond a kezében, de állarc van rajtuk. A liberalizmus állarca, amely alól ugyanaz a gyűlölet villan elő, mint a pozsonyi kommandósok csukjával. Tehát nem kertelt. Azt mondta, hogy nektek az a feladatotok, hogy itt lesz egy nehéz átmenet, itt a kormánynak uralni kell a nyilvánosság terepét, a médiumokat. Ez a fajta Csurka fellépés szerintem abszolút öngól volt politikailag. Mert ha ezt nem mondja, akkor valószínűleg egy csomó emberben nem alakul ki egy ilyen önvédelmi reflex. A műsor sajátja, hogy időnként egy bejátszást közvetítünk. Elsőként egy bejátszás Udvarhelyi Tibor kollégán készítette. Mit lehet elmondani a magyar televízióban a takarításról? Hány takarítónő van, mennyit takarítanak négyzetméterben, órában? A magyar televízióban 105 takarítónő dolgozik összesen. A rendszerváltása a magyar televízió takarítási struktúráján is éreztette a hatását. Nem kell ugyanis takarítani a volt párttitkári iroda előtt. Az ott dolgozó ugyanis egy korábbi nagy takarítás során távozott el az épületből. Fenntartja a korábbi állítását, mocskos a televízió? Fenn. De most végül is ennek a mocskos televíziónak lett a vendége. Csurka István radikalizmusa egyébként az MDF-en belül is konfliktusokhoz, később pedig szakításhoz vezetett. És a képernyőről kellene lemosni a mocskot. Az elnökök körüli harc közben odáig fajult, hogy a kormány fegyelmi eljárást indított. Beszélgetésre jöttem. Én nem tekintem ezt fegyelmi eljárásnak, mert jogszerűtlen a fegyelmi. Magyarország volt az egyetlen ország Közép-Kelet-Európában, ahol sikerült megvédeni az autonóm és független rádiót és televíziót. Szomorú vagyok, hogy 2 év után ez a folyamat úgy látszik most megbicsaklik. Kérem azt is tehát, hogy nyissák meg a kormány előtt is a televízió csatornáit, mint ahogy a politikai pártok előtt megnyitják. A vizsgálat végén felfüggesztették a tévéelnököt. Tájékoztatási kötelességét a kormány nem tudja önök nélkül, még kevésbé önök ellenére elvégezni. Sajtótájékoztatón tett kijelentései alapján az ember azt sejti, hogy Hankis Elemér, Bányai Gábor és Nagy László holnap már nem léphetnek be a televízió épületébe. Igen. Igen. De hogy a történet ne legyen olyan egyszerű, a köztársasági elnök ezt nem írta alá, a konfliktus tovább élesedett. Semmi. Ez egy csatavesztés. Egy nagy háborúban, vagy pedig egy nagy menetelésben egy megbicsaklás. És van még egy kihagyhatatlan, szimbolikus ügy a korszakból. Most Göncz Árpád, a Magyar Köztársaság elnöke mond ünnepi beszédet. Ott állt a mi operatőrünk egy praktin, amikor Göncz Árpádot kifütyülték és nem engedték a beszédét elmondani, és fölvett a téren egy Árpád-sávos zászlót lengető náci sapkás fiút. Ezt bemutattuk, és ez azért szólt akkorát, mert a felszabadulás óta náci jelvény, mert a fiún egy náci sapka volt, meg Árpád-sávos zászló a médiában vagy a nyilvánosságban még soha nem fordult elő. Az ügyből óriási politikai botrány lett, még parlamenti bizottság is vizsgálta, hogy kihívta oda a skinheadeket. De a történetnek van egy médiaszála is. A főszereplő az Egyenleg című műsor. Hogy mi volt az Egyenleg?
A 2-es csatornán futó, inkább ellenzéki alternatív híradó, szemben az 1-es csatorna inkább kormánypárti híradójával. Vagyis a Köz-TV 2 híradója ellentétes oldalon álltak a médiaháborúban. Végül is fölmentünk 1 millió nézőre a 2-es csatornán, ami akkor óriási dolog volt. Kifütyülés ügyben aztán jött egy nagy fordulat. Elkezdtük vizsgálni, hogy is volt ez, ki fütyült ki kit, és hát a napnál világosabb, hogy a sértett 56-osok, akkor még tele volt velük a tér. A Kossuth tér fütyülték ki Göncz Árpádot, aki megtagadta az ő nyugdíj emelésüknek, tehát az ellátási emelésüket, testvér a testvérét. 56-os az 56-osét. A Köz-TV 1-es híradója lényegében hírhamisítással vádolta az egyenleget. Szerintük az történt, hogy az egyenleg úgy csinált, mintha a skinheadek lettek volna a főszereplők Göncz Árpád kifütyülésekor, miközben többségében inkább az 56-osok voltak a Kossuth téren, a skinheadeket pedig szerintük még az este korábbi részéből vágták oda. Az ügyet ráadásul technikai részletek is bonyolították, ugyanis amikor a vád először megjelent, Bánó András ezt nyilatkozta. Egy 7. érzéktől vezérelve eltettem ezt a Muster kazettát, ezt a vágatlan kazettát egy széfbe. Körülbelül 6 perc időtartamú az a vágatlan anyag, amit a kézikamera rögzített. Mire a híradó részéről kiküldték a Sony-nak a kazettát, hogy vizsgálják meg. A cégnél pedig megállapították, hogy nem nyers és vágatlan, ami a kazettán van. Kreáltak egy ilyen kazettaügyet, mert nekünk ezt a kazettát archiválni kellett, mert a kazettával másnap már dolgoztunk. Az archívos kislány megcsinálta az archiválást, szétesések nélkül egymás mögé rakta a snitteket, amiről én ma már tudom, hogy egy szerencsétlen kifejezéssel azt mondtam, hogy ez egy vágatlan felvétel, holott csak annyiban volt összerakott, hogy a technikai széteséseket kivágta belőle az archívos lány. Az egyenleget erre hivatkozva megszüntették. A bíróság egyébként évekkel később Bánó Andrásnak adott igazat. Ettől függetlenül a történet beleégett a médiaháború legendáriumába. A háború utolsó szakaszában aztán a tévé és a rádió elnöke is lemondott. A kormány pedig végül teljesen átvette az irányítást, több mint 100 embert rúgtak ki, például a 168 óra című rádióműsortól. Érdekes kordokumentum, Bájer Zsolt a Népszabadság újságírójaként akkor még könnyes riportban írt a jobboldali kormány tisztogatásáról, a később békemenet szervezővé vált Stefka Istvánnak viszont egyáltalán nem volt ellenére a lépés. Néhány ember, 50-60 embernek a diktatúrája, személyi diktatúrája, cenzúrája határozta meg a rádió arculatát. Hisztérikus rádió, amely végül is teljesen rendszerváltás ellenes, az örökös problémák, a megalapozatlan problémák, a bajok, a hisztériáknak a felkeltésére. Ez volt a rádió. A másik oldalt meg se lehetett mutatni. Orbán Viktor is megszólalt a kormányzati hatalomátvétel ügyében. A tévét így megszerezni, az olyan negatív, olyan elítélő véleményeket vált ki a polgárokból, ami után lehet, hogy lett volna hozzá se kezdeni a megszerzéséhez. Tehát a Fidesszel mi nagyon jó viszonyban voltunk. A Fidesz egy liberális párt volt. Úgy gondoltuk, hogy ezekben a kritikus helyzetekben majd mellénk fognak állni. 1, 2, ha meg is szerezték a televíziót, és ne legyen illúziónk, hogyha megszerezték, akkor úgy lesz, hogy egyfolytában MDF Magyarország és kormány sikerpropaganda fog jönni a televízióból. Ez rövid távon lehet, hogy úgy tűnik, hogy jó, de hosszú távon bukni fognak vele. A közmédiában ekkor alaposan rákapcsoltak az eddigre jócskán megcsappant népszerűségű kormány támogatására. Mivel a kormány leuralta a tévét, ebben az időszakban a fiatal ellenzék inkább a Soros Alapítvány által támogatott műsorban kapott lehetőséget. Tudnunk kell, hogy a médiában az üzeneteink átvitelére kevés esélyünk van, és más eszközöket kell használni. A kormánypártok nagyot buktak a 94-es választáson, visszajött az MSZP, és velük jött egy újabb kirúgási hullám. Valahogy így nézett ki az első nagy médiaháború, ami persze már a távoli múlt, de komoly következményei voltak. Először is, bármilyen elcsépelt is a kifejezés, de muszáj elővenni, ebben a háborúban ásták meg azokat az árkokat, amik aztán évtizedeken át meghatározták a közéletet. Kölcsönös halálos sértettségek, mitikus ellenségesség, ami azóta újra és újra termelődik. A média körüli balhénak óriási szerepe volt a Demokratikus Karta nevű ellenzéki mozgalom létrejöttében is. Akik a szélső jobboldali veszély ellen szerveződtek. Ebben civilek és politikusok is részt vettek,
és ez a platform engedte ki a politikai karanténból az MSZP-t, akik a rendszerváltáskor még elfogadhatatlanok voltak a többiek számára. A Kárta hullámain viszont létrejött az úgynevezett balliberális oldal, a Fidesz pedig végleg szakított volt szövetségesével, az SZDSZ-szel. De még csak nem is ez a legfontosabb következmény, hanem az, hogy egy történelmi pillanatban a média leginkább önmagával volt elfoglalva. A 90-es évek messze legtúlírtabb sztoria a médiaháború volt, 10 000 szám jelentek meg róla cikkek, miközben a rendszerváltás utáni társadalmi megrázkódtatás sokkal kisebb hangsúlyt és figyelmet kapott a nyilvánosságban. Ennek később meg is lett az ára. A videó szó latin ige, egyes szám első személyben jelentése látok. Ragozva pedig úgy is fogalmazhatunk, lássuk, halljuk. Hogyan is működik ez az új technika? Ezek a tapasztalatok mind ott vannak a mai közmédia mögött. Orbán Viktor pedig ma már teljesen máshogy gondolkodik arról, hogy milyen az, ha egy kormány megszerez egy tévét. Én beszéltem arról, hogy a migráció hogyan alakítja át a politikai erőviszonyokat, de át fogja alakítani a média erőviszonyokat is. Ennek ez a sajátossága. Most együtt éljük ezt át. Ahhoz viszont, hogy a mai állapotot elérjük, szükség volt 2 nagy trükkre is. Valami kitermeli ezt az elfogult és propagandisztikus tartalmat, és ez az intézményrendszer ez úgy lett kitalálva 2010-re, hogy a politikai akarat hibátlanul átcsúszson rajta. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, elfogadja a ti... A közmédia intézményrendszere 2010 után teljesen átalakult. És az igazság az, hogy papíron mintaszerűen működik. A közös nagy intézmény neve Duna Média Szolgáltató. Ennek vezetője Dobos Menyhért, aki még az ellenzékiekkel is lemegy beszélgetni, ha kell. Szeretném fölhívni a figyelmüket arra, hogy kiegyensúlyozottsági probléma az elmúlt 8 esztendőben nem volt. Ilyen problémája van, és nem hallotta esetleg a Magyar Híradóban, vagy bárhol nem hallotta, akkor forduljon hozzám. Dobos Menyhért a beszélgetést azzal zárta, hogy szívesen látja a politikusokat, egy kérése van, kopogjanak és ne törjék ránk az ajtót. Tőle jön az adás, egyszerűen szólva. Van fölötte egy kuratórium, ráadásul ebben a kuratóriumban egyébként ülnek a 2010-es ellenzéki pártok által delegált tagok is. Látszólag ez egy nagyon hasonló struktúra, mint amit bármelyik nyugat-európai intézmény fel tud mutatni. Hogy mi a trükk? Hát az, hogy ennél a pedánsan működő intézménynél körülbelül 100 ember dolgozik, és a pénz nagy része nem itt van. Ott van viszont a sokat emlegetett MTVA. Gyors kérdés, minek a rövidítése ez? Biztos valami magyar televízió, meg egy A, nem? Hát nem. Médiaszolgáltatás támogató és vagyonkezelő alap. Összes vagyon, lényegében az összes munkatárs az ennél a szervezetnél összpontosul. Itt dolgoznak több mint 2000-en, és valójában ide kerül a pénznek a nagy része, amit a közmédiára költünk. Ők határozzák meg, hogy egy adott évben mennyi pénz jut a televízió műsorokra, a rádió műsorokra, az online tartalmakra, akkor innentől kezdve a Duna Média Szolgáltató, aki papíron ugyan a szerkesztői döntéseket hozza, de mégiscsak nagyon szűk keretek között tudja meghatározni, hogy ő ezt mivel szeretné feltölteni. És mivel ez csak egy pénzügyi alap, ezt már nem kell olyan szigorúan ellenőrizni. Nincs fölötte semmilyen egyéb kontroll, az ő gazdálkodását azt nem ellenőrzi kuratórium, az ő működésében nem lát bele ez a közszolgálati testület. Hát nézd, én nem gondolom, hogy a politikának túl sokat kellene foglalkozni a média erőviszonyokkal. Van arra egy médiahatóság, és így tovább. És ha már az MTVA-nál tartunk, ki vezeti ezt az intézményt? Egy tüntetés után jöttek be késő este az MTVA székhez. Pap Dániel azzal szerzett magának nevet, hogy még 2011-ben ő készített riportot a kormány akkor aktuális főellenségéről, Daniel Cohn-Bendit EP képviselőről. A riportban aztán éppen a valóság ellentéte jelent meg. A politikus az Európai Zöld Párt sajtótájékoztatóján a Híradó kérdésére, miszerint demokratikus értéknek tartja-e kiskorúak szexuális tárgyú megközelítését, nem válaszolt. Később a sajtótájékoztató végét sem várta meg, távozott a teremből. Az Indexen megjelent felvételből látszott, hogy a politikus nem menekült el a kérdés elől. Kiskorúak szexuális célzatú megközelítése az a demokratikus értékekbe beletartozik-e? Köszönöm. Közszolgálati televízió.
I never said that you have to put this in a constitution. Később bíróság mondta ki, hogy lehet hírhamisítónak nevezni Papp Dánielt, de ez nem ártott a karrierjének. 2018-ra az MTVA vezérigazgatója lett. Azzal a módszerrel van a gond, amit önök már múltkor is elkövettek. A történetre egyfelől persze azt lehet mondani, hogy tökéletes példája annak, maximális lojalitással milyen magasra lehet jutni ebben a rendszerben. Na de valóban Papp Dániel irányítana egy ilyen fontos intézményt, mint a közmédia? Azért ez nem ilyen egyszerű. Itt van ugyanis Várhegyi Attila, aki formálisan csak tanácsadó az MTVA-nál, de egybehangzó vélemények szerint valójában ő dönt. Várhegyi ősfideszes, a párt legszűkebb vezetésével is kifejezetten jóban van, a 90-es években volt szolnoki polgármester és államtitkár is az első Orbán kormányban. Na ő már sokkal inkább úgy hangzik, mint egy igazi főnök, mégsem látjuk soha szerepelni. Várhegyi Attilával ugyanis van egy kis probléma. Hűtlen kezelés miatt ítélte el jogerősen a bíróság 2002-ben a fideszes politikust. De a Fidesz nem engedte el a kezét, a 2000-es években pártigazgató lett, vagyis ő volt Kubatov Gábor elődje. Később kommunikációs céget alapított, amivel rendszeresen kapott megbízásokat fideszes vezetésű városoktól, majd a közmédiától is. Miután pedig 2015-ben Orbán és Simicska összevesztek, Várhegyi lett a közmédia ura. Hogy mi a közös a két trükkben? Hát az, hogy mind az intézményi, mind a személyi viszonyok kívülről nézve átláthatatlanok. Nem világos, ki miért felelős, így ellenőrizni sem lehet. Persze épp az a lényeg, hogy csak azok lássák át, akik létrehozták ezt a rendszert, ami politikai mahinációkra tökéletes, az adófizetők számára is világos közszolgálati működésre viszont már kevésbé. Hogy ez a felszíni káosz milyen belső működést takar, arról mindjárt beszélünk, de mintha valami kimaradt volna a történetből. Mi volt a helyzet a 2000-es években? Milyen volt a közmédia az MSZP kormányok alatt? 96-ban végül nagy nehezen megszületett a médiatörvény, de a nézők számára fontosabb volt, hogy egyszerűen érdekesebb dolgok jöttek a következő években. Megjelentek a kereskedelmi tévék, jött az internet, közben a Fidesz saját médiát kezdett építeni, a közszolgálat azon kapta magát, hogy már egyáltalán nincs olyan központi pozícióban. Hogy érte a politikai befolyás ebben az időben a közmédiát? Hát hogy ne érte volna? Volt dolgozók közül többen is meséltek arról, hogy kaptak dühös telefonokat MSZP-s kormányzati politikusoktól, mondjuk anyagok megjelenése miatt, vagy azért, hogy milyen kérdések legyenek, vagy éppen ne legyenek interjúkban. A közmédia sajnos nem jutott el az érettségnek arra a fokára 2010 előtt sem, hogy azt lehessen rá mondani, hogy egy nyugati típusú közszolgálati médiaként a mindenkori hatalommal szemben kőkeményen megvédi a saját közszolgálati érdekeit, ez nem alakult ki sajnos. És jó ideig összességében közelebb állt a köztévé a baloldalhoz, főleg az a bizonyos reggeli műsor, Gyárfás Tamás napkeltéje. Azt a szellemet képviselem, hogy hajrá MSZP. Volt olyan ember, aki szilvesztert, hogy még nem minket nézett. Nem bukott meg. De nyugodtan lehet kérni szépen. Nem, engem megbuktattak, nem. Nem érzed hibásnak magad abban, hogy a bal és a jobb oldal nem áll szóba egymással? A napkeltével szemben egyébként a Fidesz bolykottot hirdetett 2006-ban, Semmilyen Zsolt pedig lakánymédiának nevezte a műsort. De még ezzel együtt is egészen más volt az összkép. Mai szemmel egészen hihetetlen, más szemmel persze a világon a legtermészetesebb dolgokat láttak és hallottak a nézők a közmédiában. Műsorunkban ma több oldalról is azzal foglalkozunk, hogy a Magyar Rádió birtokába jutott hangfelvétel szerint Gyurcsány Ferenc miniszterelnök egy májusi szocialista frakcióülésen kijelentette, hogy végig hazudták a választások előtti másfél évet, miközben saját szavai szerint 4 évig nem csináltak semmit. Gyurcsány Ferenc összödi beszédének részleteit a kiszivárgása után a Közrádió elsőként hozta le. Másnap kormányellenes tüntetők ostomolták meg a köztévét. Másnap Baló György élő adásban kérdezte hosszan Gyurcsány Ferencet. És ami legalább ilyen szokatlan mai szemmel, egy súlyos válsághelyzet közepén az ellenzék vezető politikusával is beszélgettek ugyanitt. Betöltötte mégiscsak azt a funkciót, hogy valamiféle vitát generált, valamiféle több szempontú tárgyalását adta a közönsége számára az egyes kérdéseknek, és nem volt kritikátlan a mindenkori hatalommal szemben. Ahogy aztán közeledett a Fidesz győzelme, a köztévé vezetése is lassan átfordult. A politikai irányítás pedig 2010 után lett teljesen nyílt. A váltást jól mutatja Mészáros Antónia utolsó interjúja Orbán Viktorral. Bejön, vagy akivel vitáink vannak, akkor azokat a vitákat vállalni kell.
Június 3-án Kósa Lajos képviselő polgármester úr még államcsőd közeli helyzetről beszélt és a görög példát emlegette, most viszont már azt mondta a kormány, hogy gyakorlatilag az IMF készenléti hitelére sincsen szükség. Ennyi idő alatt kiláboltunk volna a bajból? Akinek ezután már nem volt alkalma a miniszterelnökkel beszélgetni, nem sokkal később pedig így nézett ki egy interjú egy vezető politikussal. Elnök úr azt nyilvánvalóvá tette, hogy megvédi a politikai támadásoktól a hivatalát, és nem hajlandó a politikai nyomásnak engedni. De azért önt emberként, mégpedig egy népszerű és meglehetősen sokak által szeretett emberként a becsületében is megbántottak. És akkor térjünk vissza ahhoz, hogy néz ki ez belülről. A képernyőn persze egyértelműen látszik a politikai irányvonal, de az utóbbi időben egyre többet megtudhattunk a belső működésről is. A volt köztévés D. Bányász Gergő például egy cikkben azt írta, egy értekezleten elhangzott, mától nem ellenőrizni fogjuk a kormányt, hanem támogatni. Tavaly az Al Jazeera-nak nyilatkoztak MTVA dolgozók. Every single thing connected to domestic politics is restricted. I mean, you can't write anything bad about the government. For example, if something is politically sensitive, I get instructions. És mi is találkoztunk egy MTV-ással, aki azzal a feltétellel vállalta a beszélgetést, hogy nem lesz felismerhető a felvételen. Gyakornokként kerültem oda, és riportokat kellett írni különböző témákban. Voltak kevésbé gáztémák és nagyon gáztémák. A politikai témákat mindig is kerültem, mert annak konkrét koreográfiája van, ami nyilvánvalóan mindig úgy jön ki, hogy a kormánynak igaza van. Az érintett képviselők eljárása során. Egy szót, ami fontos, és kértek, hogy mondjuk el, hogy az őrök védték. Tehát, hogy Jó. Amikor oda került, hogy fogalmazták meg, mi a feladat? Lőnünk kell, és nem kell gondolkoznunk, a szerkesztők elmondják, hogy merre kell lőnünk. Melyik irányba. Mit jelent ez a lövés? Kínos, nevetséges helyzetbe kell hozni a kormány ellenfeleit. Legyen szó akár az ellenzékről, akár civil szervezetekről, akár külföldi politikai személyiségekről. Egy napja a tegnapi videón röhögünk, írja az egyik kommentelő, egy másik hozzászóló pedig Szél Bernadettnek azt üzeni, hogy hitvány színésznő. A két képviselő végül az MTVA egyik épületében töltötte az éjszakát. Hogy fogadták az akkor még, gondolom a rendszerrel csak ismerkedő újságírók? Csöndben, de senkit nem lepett meg. 2015-ben már én úgy éreztem, hogy mindenki tudja, hogy a köztévé hogy működik, és én úgy éreztem, hogy a felvételi beszélgetésen megpróbálták kiszűrni az olyan embereket, akik nem támogatják ezt az irányvonalat. Akkor teljesen természetesnek tartották emberek, hogy politikai alapon fognak híreket írni? Bizonyos kollégák most is annak tartják. Legtöbben, akik oda kerültünk, még soha nem dolgoztunk a szakmában. Valami nagyon elveszett. Tehát az az igény, hogy tényleg több oldalról a különböző nézőpontoknak ugyanakkora vagy hasonló megjelenést adva a nézők egészét, a közt kiszolgálva működjön ez a média, ez az igény, ez már meg sem fogalmazódik. Nagyon sokszor alkalmaztuk azt, hogy amikor valami macerás, akkor a vidéki stábokat bíztuk meg azzal, hogy keressenek egy embert, aki bizonyos tulajdonságoknak megfelel. Általában olyan emberekről volt szó, akik jól jártak a kormány intézkedéseivel. Az anyagainkban soha nem jelentek meg olyan emberek, akik rosszul jártak a kormány intézkedéseivel, pedig nyilvánvalóan létezhetnek ilyen emberek. 5000 forintért vásárolt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyére érvényes matricát Bánhidi Krisztián. A híradóban nyilatkozó hétköznapi emberek egy külön műfajt jelentenek. Sokszor elég irányítottan választják ki őket, és előfordul, hogy meg van határozva, mit akarnak hallani tőlük. Hozzájutottunk néhány belső szerkesztői levélhez, amiből látszik, milyen feladatokat kapnak a riporterek. Ilyen például, hogy a riportalany mondja el, hogy mennyit spórolt a rezsicsökkentésen, és hogy ezt mind félre tudja tenni karácsonyra. Vagy hogy a megszólaló pedagógus beszéljen arról, mennyire szereti a munkáját. A szerkesztő mindig kijelöli előre a fejében, kitalálja, hogy hogyan kell megírni egy anyagot, és a riporter dolga nem az, hogy felkutasson egy témát, hanem az a dolga, hogy megalkossa a szerkesztő fejében már megszületett szöveget. Hogy ez a szövegalkotás hogyan zajlik, arról az Al Jazeera riportjában is volt szó.
A politikailag kényes témáknál a kulcsszavak is meg vannak adva, amiket mindenképpen használni kell. Das ungarische Fernsehen schlägt Alarm. Deutschland geht unter. És az is előfordul, hogy átlagemberként mutatnak be német politikusokat. Az egyik német közszolgálati tévé az NDR munkatársai vették észre, hogy az M1-en egyetemistaként bemutatott nő a szélsőjobboldali Alternatíva Németországnak pártpolitikusa. Az állami tévében már többször szerepeltek úgy radikális politikusok, hogy egyszerű járókelőnek állították be őket. Persze nem csak politika van a világon. A közmédia foglalkozhatna az egész országot érintő közérdekű kérdésekkel, a szociális ügyektől a környezetvédelemig, ehelyett valami egészen mással vannak elfoglalva. És ezt most én nagyon őszintén mondom. Szóval én valóban nem arra tartanék igényt, hogy a televízió, rádió politizáljon a mi oldalunkon. Persze nem szeretjük, hogy ellenünk politizál. De ne politizáljon, a jóisten áldja meg a rádiót és a televíziót, tudósítson, tájékoztasson, és tájékoztassa az embereket mindenek előtt, mert ez a közszolgálat lényege. Ez a rendszerváltás utáni közszolgálati tájékoztatás rövid története. Ez a közmédia egy háborúban született. És voltak ugyan jó pillanatai, de évtizedek alatt visszajutott oda, hogy már fel sem merül, hogy a közt szolgálja, ne pedig a hatalmat.